Áldás békesség! Nagy szeretettel köszöntök ma is mindenkit, így húsvét utáni első hétvégén. És hadd köszönjem meg azokat a kedves visszajelzéseket, amelyek elérkeztek hozzám, hogy sokan nézik ezeket a kis bátorító áhítatokat. Köszönöm ezeket a visszajelzéseket, hisz emberből vagyunk, mindenkire, a lelkipásztor számára is ráfér a bátorítás, hogy érdemes, hogy sokakhoz eljut ezáltal is az Úristennek az üzenete, hogy felekezeti hovatartozástól függetlenül fogadják szeretettel ezt a mai áhítatot is. Amint azt sokan tudjuk, Jézus feltámadása után még 40 napig itt marad ezen a földön, és azt olvassuk a bibliai történetekből, hogy többször is és többféleképpen is megjelenik az ő tanítványainak. Feltehetjük a kérdést, és felismerül bennünk a kérdés, hogy vajon miért? Miért maradt még itt a feltámadott 40 napig közöttünk, itt ezen a földön, ebben a földi világban? És nyilván ő megtehette volna azt is, hogy feltámadása után rögtön felemelkedik a mennybe, felmegy a mennyei világba. Ő mégis itt maradt közöttünk, 40 napig. De megközelíthetjük kicsit máshonnan is ezt a kérdést. Kérdezhetünk akár így is, hogy vajon mire volt szükségük a tanítványoknak? Miért volt szükségük a tanítványoknak, hogy Jézus még 40 napig itt maradjon közöttük? Vajon mit hozott, mit adott a feltámadott Jézus az ő megjelenéseivel, az ő jelenlétével az elbizonytalanodott tanítványoknak, a hitetlenkedő tanítványoknak, a talajvesztett tanítványoknak, a félő tanítványoknak, a bezárkózó tanítványoknak? És mit ad nekünk a feltámadott ma, 2020 áprilisában, abban a különleges bezárkózott helyzetben, amiben most is vagyunk? Nos, hogy erre a kérdésre választ kapjunk, hát hallgassuk meg Istennek üzenetét a János evangéliumából, János evangélium a 20. fejezetéből, 19-től 22-ig terjedő igeszakaszból, és aztán a 21. fejezetnek 15-től 17-ig terjedő igeszakaszából. Hallgassuk figyelmesen és nyitott szívvel. Aznap, amikor beesteledett, a hét első napján, ott, ahol összegyűltek a tanítványok, bár a zsidóktól való félelem miatt az ajtók zárva voltak, eljött Jézus, megállt a középen, és így szólt hozzájuk: békesség néktek. És miután ezt mondta, megmutatta nekik a kezét és az oldalát, és a tanítványok megörültek, hogy látják az Urat. Jézus erre ismét ezt mondta nékik: békesség néktek. Ahogyan engem elküldött az Atya, én is elküldelek titeket. Ezt mondva rájuk lehelt, és így folytatta: vegyetek szent lelket. És a második történet: miután ettek, így szólt Jézus Simon Péterhez: Simon, Jóna fia, jobban szeretsz-e engem, mint ezek? Ő pedig így felelt: igen, Uram, te tudod, hogy szeretlek téged. Jézus ezt mondta neki: legeltesd az én bárányaimat. Másodszor is megkérdezte: Simon, Jóna fia, szeretsz engem? Ő ismét így válaszolt: igen, Uram, te tudod, hogy szeretlek téged. Jézus erre ezt mondta neki: őrizd az én juhaimat. Harmadszorra is szólt hozzá: Simon, Jóna fia, szeretsz-e engem? Péter elszomorodott, hogy harmadszor is megkérdezte tőle:
szeretsz-e engem? Ezért ezt mondta neki. Uram, te mindent tudsz. Te tudod, hogy szeretlek téged. Jézus ezt mondta neki. Legeltesd az én juhaimat. Eddig tartott az idézet a Bibliából. Hát azt olvassuk ebből a történetből, hogy a feltámadott Jézus, amikor megállt a szoba közepén, és átjött a bezárt ajtókon keresztül, mert ő már egy feltámadott testben jelent meg, ő már ezt megtehette, akkor az első dolog, amit hozott ezeknek a bezárkozott állapotban lévő tanítványoknak, mint ahogy mi is most egy bezárkozott állapotban vagyunk, hát ez a békesség volt. És így is köszönti őket, hogy békesség néktek. És nagyon érdekes, hogy ezt a köszöntést nyomatékosítja, még egyszer megismétli. Békesség néktek. Hát mi reformátusok így szoktuk egymást köszönteni, így üdvözöljük ugye egymást, hogy áldás békesség. Erdélyi testvéreink is így köszönnek, hogy békesség Istentől. Én nem tudom, hogy belegondoltunk-e már valaha abba, hogy ez egy milyen szép köszöntés, egy mély köszöntés. Hisz a feltámadott Jézus első mondatával köszöntjük egymást, valahányszor találkozunk. És igen, a feltámadott mindenek előtt békességet hoz tanítványoknak, mert nagyon jól tudja azt, hogy ezek a tanítványok mennyire össze vannak zavarodva. Mennyi minden háborog a lelkükben, hogy minden összezavarodott bennük, minden összekúszálódott bennük, hogy mennyi mindent nem értenek. Nem tudják hirtelen, hogy hol is tartanak, most mi is történt valójában, és mi fog ezután történni. És akkor azt olvassuk, hogy Jézus megáll a középen, és az a békesség, amit ő hoz, ami valójában ő maga ez a békesség, az ő személye, az ő jelenléte, hát ez a békesség úgy szinte érezhetően szétárad a tanítványok között. Jézus mellett, Jézus közelében békesség lesz a tanítványokban is, lassan-lassan. Olvastam valahol egy kis történetet, ami úgy engem is megérintett, nagyon megtetszett, hogy egyszer megkértek egy nagyon híres festőművészt, hogy hát fesse meg a békességet. És elsőre úgy gondolt ez a festőművész, hogy hát ez egy nagyon-nagyon könnyű téma, gyorsan meg fogja tudni oldani ezt a feladatot. És hát több témával is próbálkozott. Próbálta megfesteni a békességet. Először megfestett egy tengert, amelynek tükörsima volt a felszíne, egy szép kis hajó úszott rajta. Nézegette, aztán egy idő után összegyűrte ezt a lapot, mert úgy érezte, hogy ez valójában igazán hát nem fejezi ki a békességet, nem fejezi ki az igazi békességet. Inkább csak valami eseménytelenséget, valami unalmat. És aztán tovább próbálkozott. Festett különböző csendéleteket, virágokkal is, gyümölcsökkel is, de a végén valahogy ezek is mind a szemetesbe végezték, összegyűrte őket. Úgy érezte valahogy, hogy ez sem az igazi. Nem az igazi békességről szól, ez sem. És már kezdett kétségbe esni, hogy ő bizony nem fogja tudni megfesteni a békességet, már feladta, amikor kiment egyik nap a természetbe kicsit sétálni, hogy kiszellőztesse a fejét, és amint sétálgatott, hirtelen nyári vihar támadt. És nem lévén más menedék a réten, behúzódott egy nagy tölgyfa alá.
És riadtan nézte végig a tölgyfa alól, hogy ez a vihar mekkora kárt tesz a körülötte lévő fákban, mekkora ereje van a viharnak, tördeli a fáknak az ágát, erősen fúj a szél, szinte önkéntelenül is közelebb húzódott ennek a nagy tölgyfának a törzséhez, és akkor észrevett valamit. Ott az erős fa törzsénél, az ágak között meghúzódott egy kis madár, amely lelehunyta a szemét, és csendesen várta, hogy elvonuljon a vihar. És abban a pillanatban ez a festő tudta, hogy ő ezt fogja megfesteni. Mert ez a békesség. A békesség ugyanis nem azt jelenti, kedves nézőink, kedves hallgatóink, hogy nincsenek körülöttünk viharok. A békesség nem azt jelenti, hogy nincsenek akár bennünk is viharok, nehézségek, nehéz időszakok, próbatételek. A békesség az, amikor mindezek közepette mégis találunk valami kapaszkodót, valami menedéket, valami lelki nyugalmat, mint ez a kis madár, ott az erős fa védelme alatt. Jézus most odalép hozzánk is. Megáll a szobánk közepén, vagy az életünk közepén, és ma is mondja: békesség néktek, békesség neked. Itt vagyok én is, veled vagyok. Nem csak a dúló viharok vannak, a körülötted kavargó viharok vannak, ez a bizonytalanság, a bezárt ajtók léteznek, hanem itt vagyok én is, egy biztos erős pont, egy biztos erős menedék. Gyere hozzám, gyere menekülj hozzám, mint ez a kismadár ott a viharban, ehhez az erős tölgyfa alá, ágai közé. Igen, ez az első ajándék, amit a feltámadott Jézus hoz a tanítványainak, és hoz neked is, hoz nekünk is, mindenkinek, aki ezt elfogadja. Ezt a békességet. Bármilyen is bezártnak érzed most magad, tudd, hogy Isten számára nem létezik ez a bezártság. Ő ebben a bezártságban is közel tud kerülni hozzád. Közel tud kerülni hozzánk. És megnyugvást, békességet, kapaszkodót tud adni neked, nekem, mindannyiunknak. Hát békesség néked, békesség néktek. A második történetben pedig azt halljuk, hogy Simon Péternek a feltámadott Jézushoz még egy ajándékot, és ezt az ajándékot is hozza mindannyiunknak, meg vagyok győződve. Egy nagyon fontos kérdést tesz fel Jézus, a feltámadott Jézus Péternek. Háromszor is felteszi. Péter, Simon, Jóna fia, szeretsz-e engem? Péter, te az én legkedvesebb tanítványom, mintha ezt mondaná Jézus, akivel annyi gyönyörűséges, közös élményünk volt, aki annyi csodát átéltél, de aki azon a sötét éjszakán mégis háromszor is megtagadtál engem, háromszor is letagadtad, hogy ismersz. Mondd, ezek után, te szeretsz-e még engem? Hát gondoljunk csak bele kicsit Péter helyzetébe, helyezkedjünk kicsit egy rövid időre bele az ő szerepébe, az ő helyzetébe. Hát milyen kényelmetlenül, milyen nyomorultul is érezhette magát Péter, hogy Jézus nem csak egyszer kérdi ezt meg tőle, hanem háromszor is. Háromszor, pont annyiszor, ahányszor ő megtagadta Jézust.
Ugyanakkor mekkora ajándék ez, mekkora nagy lehetőség ez Péternek a megbánásra, a gyógyulásra, így is mondhatnánk, a rehabilitációra, az újrakezdésre. Hogy ez a tanítvány ne lelkiismeret furdalással éljen egy életen keresztül, ne lehajtott fejjel, szégyenkezve, bűntudattal, hogy mit tettem a mesterrel, hogy lehettem ilyen ember. A feltámadott Jézus feloldozást hoz Péternek, feloldozást adott a genezáreti tó partján. És olyan megható, hogy nem kér Pétertől hosszú bűnbánati imát. Csak egyetlen egy mondatra szeretne választ kapni. Szeretsz-e még engem? És Péter ezt válaszolja, igen, Uram, te tudod, pontosan tudod, mert a szívembe látsz, hogy szeretlek téged, a történtek ellenére is szeretlek téged. Kedves nézőink, kedves hallgatóink, mi emberek sokszor különböző dolgokat képzelünk el, hogy mi mindent vár el Isten tőlünk. Ilyenek legyünk, meg olyanok legyünk, mit tegyünk, mit ne tegyünk. És sokszor talán úgy éljük ezt meg, vagy vannak, akik úgy élik meg, hogy hát Istennek nem lehet megfelelni. Hát soha nem leszek olyan jó, elég jó, hogy Istennek megfeleljek maradéktalanul. Pedig mit is vár tőlünk valójában Isten? Mit üzen nekünk ezen a történeten keresztül? Elsősorban ő nem teljesítményeket vár tőlünk. Nem is tudunk a magunk erejéből óriási teljesítményeket felmutatni. Nem tudunk tökéletesek lenni. Igen, nem tudunk neki maradéktalanul megfelelni. Ő csak annyit vár el tőlünk, csak ezt így macskakörömbe teszem, mert amúgy ez egy nagyon fontos mondat, hogy mi is kimondjuk, mint Péter. Igen, Uram, te tudod, hogy én szeretlek téged, én nem vagyok tökéletes, nem vagyok hibátlan hívő ember, sok mindennel küzdök naponta, sokszor meg is tagadtalak talán, mint Péter, azzal, hogy nem voltál elég fontos az életemben. Hogy 5., 10., 100. helyre szorultál az életemben, és ezzel én megtagadtalak téged. De most szeretném mégis kimondani, hogy Uram, én szeretlek téged. Őszinte szívvel szeretlek téged. És ebben a vallomásban olyan sok minden benne van, minden benne van. Mi felnőttek, az az igazság, hogy sokszor félünk kimondani ezt a szót, ezt az ezbetűs szót, hogy szeretlek. Félünk kimutatni a szeretetünket nagyon sokszor, magunkba zárjuk. Mert azt gondoljuk, hogy ha ezt megtesszük, ha kimondjuk ezt a szót Istennek, egymásnak, akkor sebezhetővé válunk. Akkor megmutatjuk a lelkünknek egy mély szeletét, és ezzel akár vissza is élhetnek, megsérülhetünk. És ez valóban így van, szeretni kockázatos dolog. Sokszor talán szívesebben mondjuk ki azt, hogy hát én hiszek az Istenbe, vagy félem az Isten, tisztelem az Istent, és ez mind rendben van. De olyan jó volna, talán ezekben a nehéz időszakokban még inkább, hogyha néha kimondanánk, vagy gyakrabban mondanánk ki ezt a mondatot, amit Péter is kimondott. Igen, Uram, én szeretlek téged. Rádöbbentem, hogy te nagyon fontos vagy nekem. És hogyha gyakrabban kimondanánk, talán épp ebben a krízisben, amiben most vagyunk, egymásnak is ezt a szót. Hogy apám, anyám, társam, gyermekeim, barátom, testvérem, szeretlek titeket, mert
rádöbbentem, hogy mennyire fontosak vagytok, mert ebben a bezártságban épp hogy felértékelődtek ezek a fontos emberi kapcsolatok. Szeretném nektek elmondani, hogy szeretlek benneteket. Igen, hogyha ezt őszintén kimondjuk Istennek is, hogy Uram, én szeretlek téged, úgy, ahogy vagyok, töredékesen, tökéletlenül, de fontos vagy, szeretlek téged. És elmondjuk egymásnak is, akkor meg vagyok győződve, hogy sok minden helyre billen bennünk, sok minden meggyógyul bennünk a mélyen. És hát ennek a lehetőségét hozza, mint második ajándékot a feltámadott Jézus Péternek is, hogy Péter ezt megbánja, mit tett, és kimondhassa újra Jézusnak, megerősíthesse, hogy Uram, én szeretlek téged. Ez volt az a második fontos ajándék, amit a feltámadott Jézus hozott Péternek, és hoz nekünk is. Utána eddig éltünk valamiképp, és most ezen akár változtassunk. Ne ugyanúgy menjen az életünk tovább, valamit átgondoljunk, valamit megbánjunk, letegyünk, valamit másképp tudjunk folytatni, Istennel kapcsolatosan is, és talán szeretteinkkel kapcsolatosan is. Ennek a lehetőségét a feltámadott Jézus megadja, megadta Péternek, és megadja talán épp ez a krízis közepette nekünk is, neked is. És a legutolsó ajándék, amit hoz a feltámadott Jézus a tanítványainak, és nekünk is, mert mi is az ő tanítványai vagyunk, ezt így olvassuk, hogy rájuk lehelt, és azt mondja nekik, hogy vegyetek szent lelket. Hát ez egy kicsit pünköst, vagy így is fogalmazhatunk, hogy ez pünköst kicsiben. Amikor Jézus ezekben az elerőtelenedett, talajvesztett hivatásukban, feladatukban meggyengülő tanítványoknak már-már feladták hivatásukat, hogy ők emberhalászok legyenek, vissza akartak térni mindannyian régi mesterségükhöz, jön a feltámadott, és erőt lehel beléjük, új erőt ad nekik, megújítja az ő erejüket. Az az erő, amit Jézus ad nekünk, az soha nem egy külső erő, nem egy fizikai erő, hanem mindig egy mély belső lelki erő, a lélek ereje, a szent lélek ereje. De nagyon fontos ez az erő. Hisz gondoljunk csak bele mi is, ha megnézzük saját életünket, akkor volt olyan az életünkben, hogy sokszor fizikailag talán erőseknek éreztük magunkat. Formában voltunk, testileg, fittek voltunk. És mégis, hogyha elfogy, meggyengül bennünk a lelki erő, ha belül elerőtelenedünk, akkor milyen hamar összetörünk, milyen hamar összezuhanunk, milyen törékenyekké válunk, olyan könnyen összeomlunk egy-egy kisebb vagy nagyobb próbatétel hatására. De ez fordítva is igaz. Lehet látni fizikailag talán nagyon gyenge embereket, vagy épp haldoklókat. De ha ott van bennük ez a mély lelki, isteni erő, a Szentléleknek az ereje, akkor nagyon sok mindent elbírunk. Nagyon-nagyon sok mindent kibírunk. Turmezei Erzsébetnek van egy nagyon szép verse, hogy ha nem kapjuk ezt az isteni erőt, a Szentlélek erejét, akkor sokszor szalmaszálak is az életünkben mázsás terheknek tűnnek. Kisebb nehézségek alatt is összezuhanunk. De ha vesszük az Úr Jézustól a Szentlélek erejét, ha ő az, aki megerősít bennünket, akkor mázsás terheket is elbírunk. Kibírunk nagyon sok mindent az ő erejével. Hát Jézus ezt adja nekünk, azt mondja, erőt kaptok. És tudjátok, kedves nézőink, hallgatóink, az a nagy örömhír, hogy ezt az erőt
Ő minden nap adja nekünk. Nem csak ilyen nagy lelki feladatokhoz adja ezt az erőt, nem csak néha-néha adja, vagy ilyen különleges feladatokhoz adja ezt az erőt, a nagy szolgálatokhoz, hanem a mindennapokhoz is adja. A mindennapokban is adja. Mert ő pontosan tudja, hogy a mindennapokban is nagy, hogy helytálljunk, megálljuk a helyünket a mindennapokban is, ehhez is nagy lelki erő kell, a mostani helyzetünkben pedig főként. Tehát így végül összefoglalva, a legvégén összefoglalva, mi is ez a három ajándék, amit a feltámadott Jézus hoz egykori tanítványuknak és nekünk is. A békesség, lehetőség az újrakezdésre, és az erő. És hát annyira fontosak voltak neki az ő tanítványai, annyira oda akart adni Jézus ezeket az ajándékokat feltámadása után az ő tanítványainak, mert tudta, hogy szükségük van ezekre az ajándékokra. Hogy nem ment fel rögtön a mennyországba, hanem még 40 napig bátorítgatta őket, támogatta őket. Itt volt közöttük. És nem csak velük, hanem velünk is. Ezeket az ajándékokat neked is adja, nekünk is adja, mindannyiunknak adja. Vegyük el hát tőle, fogadjuk el őket, legyen a miénk. Ámen, így legyen. Ezért imádkozzunk. Jézusunk, köszönjük, hogy velünk vagy minden nap a világ végezetéig, ahogy ezt megígérted nekünk. És nem csak ígérted, hanem érezzük is, Urunk, a te erődet. Nem látunk, igaz, mint a levegőt, mint a szelet. De sokszor érzünk, hogy ott vagy, hogy most te erősítettél meg bennünket, amikor olyan gyengék voltunk, olyan tehetetlenek voltunk, elbizonytalanodtunk. És akkor te adtad a lélek erejét, és újra tudtunk erőt meríteni, megtankolni, tovább menni az életünk útján, megtenni a következő lépést. Köszönjük, hogy ahogy énekeljük is, erőt adsz minden helyzetben. És te tudod, Uram, hogy most közülünk ki milyen helyzetben van, mihez kell naponta ez az erő. Add meg nekünk. És ezt a békességet, amit te árasztasz, Uram, ebben a háborgásban, bizonytalanságban, ami körülvesz bennünket, tele vagyunk bizonytalansággal, kérdésekkel. Adj nekünk mégis minden nap lelki támaszt, lelki békességet, te légy az az erős tölgyfa, ahova mint kismadarak mi is oda menekülünk, és hisszük, hogy veled át fogjuk tudni ezt a vihart is vészelni. Így imádkozunk most különösképpen, Uram, azokért, akiket elért a betegség, akik kínlódnak, küszködnek az őket ápolókért, és Uram, azokért is, akik most talán egy koporsó mellett kell, hogy megálljanak, és sok a kétség és a kérdés a szívükben. Öleld át őket gyöngéden, csendesen, és vigasztald meg őket. Uram, hisszük azt, hogy hozzád megyünk, ha lejár az életünk ezen a földön, hogy te vagy a mi támaszunk, hogy te vagy a mi menedékünk, és hogy te feltámadtál, és mi is fel fogunk támadni. Legyél, Uram, velünk a jövő héten is, amikor otthonról kell tanulni, vagy munkába elindulni. Uram, amikor kertészkedünk, amikor felhívunk valakit, aki kedves számunkra. Ha tudjunk, Uram, ebben a csendben, ami most van, még inkább feléd fordulni, szeretetben növekedni, lélekben növekedni. És hallgass meg a csendben elmondott fohászainkat is, amelyeket most elsuttogunk te neked, szívünk titkos vágyait, ami szerinted való, a te akaratod szerint való, azok hadd teljesüljenek. Jézus nevében így kérünk, és hisszük, hogy meghallgatsz minket. Ámen.
Most pedig közösen imádkozzuk el az Úrtól tanult imádságot, a mi atyánkot. Mi atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved, jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Minden napi kenyerünket add meg nékünk ma, és bocsásd meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsájtunk az ellenünk vétkezőknek, és ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól, mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség mindörökké. Ámen. Pár hirdetést hadd mondjak még el. Köszöntök még egyszer mindenkit szeretettel, aki szívesen vette ezt az áhítatot, és türelmesen végig is nézte. Jövő héten is jelentkezünk, ha élünk, és az Úr megtartja az életünket. És hogyha tetszett, hogyha kaptak valamit belőle, akkor kérem, hogy osszák meg másokkal is. Szeretnék köszönetet mondani a bankszámlaszámunkra beérkezett eddigi adományokért, meg sokat jelentenek számunkra, hisz folyamatosan vannak kiadásaink is, és továbbra is hirdetem az adakozás lehetőségét. Ugye klasszikus módon most nem tudunk adakozni, de azért perses adományainkat, Isten dicsőségére szánt adományainkat, vagy az egyház fenntartói járulékot bankszámla számunkra is bátran elküldhetik, sőt, kérem is, hogy aki tudja, tegye ezt meg, szívesen megadjuk a bankszámla számunkat, és áldja meg az Úr gazdagon azokat, akik ebben a nehéz időben is érzik, hogy adakozni tudnak és szeretnének is. Hát elsősorban a kedves gyülekezetünk híveinek hirdetem, hogy amint tudják, mostanában nem tudunk személyesen találkozni, nincs erre mód, de hogyha valakinek jó lesne egy telefonbeszélgetés, vagy szívesen megkeresne Skype-on, vagy az online média más felületein, és szívesen beszélgetne velem lelkipásztorral, akár csak így barátilag, vagy egy lelkigondozói beszélgetést igényelne, akkor bíztatom a kedves híveket, hogy bátran keressenek. Vagy ha van a környezetükben valaki, akiről úgy gondolják, hogy jó lesne, hogy a lelkipásztor felhívná, vagy idős testvéreinkre gondolok, én nem mindenkit ismerek, akkor nagyon kérem a gyülekezeti tagokat, hogy juttassák el hozzám a telefonszámát, elérhetőségét, és én nagyon szívesen felhívom őket, megkeresem őket, hogy hadd érezzék ebben a nehéz időszakban is, hogy így is törődünk velük, amúgy sokat imádkozok a faluért, a hívekért, felekezeti hovatartozástól függetlenül mindenkiért, és kérem, hogy értem és családomért is imádkozzanak. Ez az aranyfonál, ami az imának az ereje, a lehetősége, ezt azért semmi krízis nem tud megszüntetni, hordozzuk továbbra is egymást imádságban. És végezetül fogadjuk az áldást, induljunk Isten áldásával, a jövő hétre is kísérjen el bennünket az ő áldása. Áldjon meg minket a mindenható Isten, az Atya, a Fiú, a Szentlélek, most és minden időben. Ámen.